Már javában zajlanak az idén 50 éves virágkarnevál kísérő programjai ezen a héten Debrecenben. Hazánk egyik legnépszerűbb kulturális rendezvényéhez már 5. alkalommal kapcsolódik a Cheshire kert, amely nem csak a sörök szerelmeseinek ígér kellemes időtöltést a Békás tópartján. Az esős idő ellenére rengeteg látogatót vonzott hétfő este a Cheshire ünnep, ahol augusztus 13-a és 21-e között 30 sörház több mint 100 féle sörét lehet megkóstolni. A Cheshire ünnep már 5. éve kíséri a virágkarnevált. Körülbelül a 3. alkalom, amit itt töltök. Egyelőre azt tudom elmondani, hogy nagyon tetszik. Maga a környezet miatt is, tehát szép környezet, igényes, tiszta levegő, erdő, minden, meg hát maga programok miatt is, tehát a koncertek, a sörkóstolás, barátságos emberek, abszolút rendben van szerintem. A résztvevők azt mondják, hatalmas pozitívum, hogy a fesztiválon igazi sörszakértőkkel beszélgethetnek, akiktől sok érdekességet megtudhatnak a kesernyés nedűkről. Nagyon készségesek, mert mindig rögtön megkérdezik, hogy milyen fajta sörbe gondolkodunk, hogy világosba, félbarnába, barnába, vagy esetleg vágott sört szeretnénk-e. Szóval igen, ez alap tőlük, hogy elkezdenek beszélgetni a sörökről. Felvilágosítanak, hogy ez komlósabb, kevésbé komlósabb. Csehország különlegességei mellett idén Belgium legjobb söreit is megízlelhetik a látogatók. Mivel a minőség beszűrődik, ugye azokból az országokból, ahol ezt régebb óta csinálják, mondjuk Belgiumban tényleg 500-600 éves tradíciója van ennek, úgy nyitogatnak a magyar mesterek is a sörfőzés irányába, és ez tapasztalható is. Nekünk is van kétfajta magyar csapolt kézműves sörünk, Balatonvilágosi cégtől, és az a tapasztalatunk, hogy nagyon szeretik az emberek. A karnevál kísérő rendezvénye azoknak is ígér finomságokat, akik nem tartoznak a hagyományos sörök kedvelőihez. A hölgyek például különleges medgyalapú söröket kóstolhatnak. A kedves segítségedre. Nagyon szépen köszönöm. Akik inkább mellőznék az alkoholos italokat, frissítő limonádéval oltatják szomjukat, de éhesen sem marad senki, hiszen bőven lehet válogatni az éttermek és grillteraszok ízletes fogásai közül. Az elfogyasztott kalóriákat az esti koncerteken le is mozoghatják, hiszen minden nap végén ismert dallamok csendülnek fel a Békás tópartján, ahol még a legkisebbek is jól érezhetik magukat.